most érkeztünk meg végül is Szombathelyre. Nagyon örülünk annak, hogy itt vagyunk, mivel azért, mert Szombathely ez egy még nekünk egy ilyen visszajáró jó állomás, úgy mondani a turnéban, úgy mondhatni. Nagyon nagy, úgymond rajongó bázissal rendelkezünk, és nagyon sok jó haver van itt Szombathelyen. Hát ez már hosszú évekre visszamenőleg alakult ez ki ez a dolog, és hát ahogy mondtam, tényleg szívesen járunk ide. 16 állomásos turnéban vagyunk, van két vendégzenekarunk, a Deep Inside Veszprémből és a Hátsó Ajtó Dombováról. És tényleg mind a három zenekar olyan összhangra talált, úgymond, úgy zeneileg is, és úgy hangulat, hogy egy igazi rock and roll cirkusz, ami járja Magyarországot most. Azt, ami újdonság lesz majd talán az, hogy van egy terve, egy olyan dolog, hogy a Rómeó másik arcát is megmutatja. Tehát kibújt mindenkiből a dalszerző szövegíró énje, és egy tehát az Ermi, az új gitárosunknak is van egy pár új dala, nekem is van egy pár olyan dalom, ami nem fér bele a Rómeónak a úgy imidzsébe, úgy a zenei világába, és a Ricsi is csinált ilyen tök más dolgokat, és most szeretnénk kiadni majd egy ilyen Rómeó másik arca, ahol mindenki, tehát nem én fogok énekelni, persze az én saját dalaimban én fogok énekelni, de a többibe, tehát ott a Ermi meg a Ricsi. Nem szeretnénk ezt összehozni a Rómeóval, olyan szinten, hogy nem szeretnénk ezt most megturnéztatni, meg bemutatni, úgymond. Lehet, hogy lesz majd egy olyan speciális, exkluzív koncert majd, hogy mit tudom, ezeket a dalokat eljátsszuk, de nem feltétlenül. Az a lényeg az egészben, hogy ezek a dolgok, ezek mind mindenki otthon rakosgatta össze magának, az ő szájéze szerint, úgy a szöveget, úgy a dal, úgy az ének témákat, úgy a egész zenei világot, és ez kár volna kidobni a szemetes kosárba, és viszont az is kár volna szerintem, hogyha fölpakolnánk egy Rómeó albumra, mert akkor igazából a Rómeó rajongók kapkodnák a fejüket, hogy most ezek mit is akarnak csinálni. Hát most az énekem a dalaimban is van ilyen bluesosabb, az egyik ilyen tök rádió barát dolog, tehát ez nem biztos, hogy összehoznának, tehát nagy keveredés alakulna ki belőle, az a lényeg. Most hol tart egyébként? Hát ez már ilyen 70-80%-ban tartanak a munkálatok. Itt most már az egészet, most már zeneileg, tehát most már a hang, tehát a stúdióba össze kell majd hozni, és aztán megjelentetni. Hát most mi úgy terveztük, hogy karácsonyra meg fog jelenni, ez nem biztos, hogy sikerülni fog, de nem siet, pont ezért, mert egy speciális dolog, nem is sietünk vele sehova. A lényeg az, hogy most leforgattuk egy hónappal ezelőtt a videoklipünket, tehát erre az új albumra, a Hadégére, a Keleti Rock és Roll című dalra, és ez a jövő héten fog megjelenni, ha minden igaz. Akkor már fel fog kerülni a videó megosztókra, és hát reméljük, hogy egy pár rockadásba is bekerül majd, ami már amennyi van Magyarországon. Hát aki ma nem tudott eljönni Szombathelyre, annak én azt mondanám, hogy érdemes fölülni a vonatra és holnap eljönni Budapestre. Holnap Budapesten a Volt Wigwam Rock Klubban, a Klub 202-ben lesz egy exkluzív, tényleg egy nagy szabású koncertünk. Ott lesz mind a két vendégzenekar is, de aki járt már budapesti koncertünkre, azt tudja, hogy tényleg ez egy mindig ilyen spéci íze van neki. Hát holnap ilyen rockmisével fogunk készülni mindenképpen, úgyhogy. És ezért is mondom azt, hogy nem árulunk zsákbocskát ezzel a turnéval. Aki eljön tényleg a koncertekre, az láthatja, hogy igen, itt este 9-től évfélig itt megkapja azt, amiért jött és amiért befizetett. Meg
Let's go!